Na szóval! Sziasztok! Itt Rise! És a mai videóban úgy gondoltam, hogy eljövök a Robloxba, az egyik kedvenc játékomba, a Time Bomb Duels-be. És... ja. Meg lett egy új mikrofonom. Remélem lehet hallani. Amúgy... tudom, egy kicsit szar a minősége, de ezzel sajnos nem tudok javítani. Úgyhogy sorry. Mint egy ilyen híres emberrel, mint én. Faszak két feliratkozóval rendelkező 10 személy. Nem értem miért nem jönnek. Pedig híres vagyok. Na mindegy. Talán majd lesz valami. Mondjuk egy 20 perc múlva. 20 minutes later. Na. Egy tiszteletre méltó személy. Nem 2v2-zölök. Nem. Nincs az az Isten 2v2... De mivel érdemelten ski? Mivel? Szia! Nem. Haha! Szar vagy! Nem! Szar vagy! Ennyi vagy! Meghaltál. Nyugodt leszek. Hú, de jó, ezt is vághatom ki a videóból. Ez az. Na nem baj. Hoppá. Nem. Rohadjál meg. Szevasz, szia. Nem! Pedig próbáltam visszafogni magam. Amúgy esküszöm, jó vagyok, de most... nem megy. Béna vagyok. Nem van, talán meg tudjuk nyerni. Gyerünk, társam! Hozzuk le! Tört ki a bokáját! Mit csinálsz? Ember kiszült meg! Jó, szép volt. Well done. Csak valaki felgyulladt. Nem, mellé, nem, add ide. Nem, meghaltál. Ennyi vagy, meghalt. Haha, meghalt. Gyere, elkaplak, hoppá! Add vissza! Átadom a társadnak. Szia! Szia! Ne! Ez akkora egy szar! Mit csinálsz? Mit? Mi a jó Isten csinál? És figyelj, és átadja neki utolsó pillanatban. Nem. What's up? No, what's up? Nem. Ha azt átadod buzival... Nem. Jó, megvagy. Szia! Robbanj fel, légy szíves! Ne! És átadja utolsó pillanatban! Négy-egy, és megnyerték! Ne, valamiért nem megy ez nekem ma. Gyere! Itt van még egy gyerek. Gyere rám, visszavágó! Na, UK-ból van egy gyerek. Sárga fogú. Merre mész? Hoppá! Fél meg fog fordulni. Szia! Mennyi, meghalt. GG. Na, gyere. Hoppá. Hoppá. Kitörtem a bokáját. Jó, nagyon jó. Hova mész, fiam? Bum! És ki is lépett. GG. Easy win. Mi a jó büdös Fácánt akartam mondani. Jó? Fácán. De ez is hogy az Istenben? Hogy nézel ki? Mi a... Jó, nem. Én túl sokat láttam. Túl sokat láttam. Ó, ott van még. Na, gyerünk. Jesszusom, hogy nézel ki? Ó, de legalább ő GG-t írt. Ami azt jelenti, hogy jó játékos. Ja, bocs, nem rediztem. Sorry. My bad. Gyerünk. Azért csak nem vele egy csaj, és amúgy nem vagyok szexista.
Csak kicsit érdekes lenne, hogyha elverne egy csaj, de hát nem, mert rárobban és ki is lép. Easy! Hú, mégiscsak megy ez. Mekkora lenne, hallanák a mikrofonom? Jaj. Mit csinálsz? Ember skriptelsz? Na nem csalunk. Mit csalsz? Szia, bum. És meginék! Jó, de legalább meghalt. Megöltem. Mondom, skriptel ez a gyerek, hallod? Mit csinál? Hoppá, nem arra! Nem! Csaló! Csaló! Megéltük ezt is. Átváltoztattak ki egy kockával! Skripter. Vagy csaló, nekem mindegy. Ki hogy nevezei? Ki hogy nevezi? Gyere rám, Bacon! Hoppá! 3-as streakje van, meg kéne ölni! Gyere, Bacon! Tímeljünk, csináljuk meg! Na! Skripter versus Skripter! Nyomjad! Hogy szétesett a pali? Na, gyerünk már! Valakinek ad oda, csak ne nekem! Jó! Gyere, add ide! Kinyírom a Bacont! Gyere! Gyere, Bacon! Megvacsorázlak! Gyere már! Gyere már! Azaz! Hajj meg! Meghalt! Van egy olyan érzésem, hogy videó utára egy-kettőtök azt fogja hinni, hogy autista vagyok. Pedig amúgy nem. Semmi mentális betegségem még nincs. Azt hiszem. Nem arra. Nem törött ki a bokám. A rohadt élet! Na. Mi a szar? Na, talán most. Kinyírom a skriptert. Nem arra. Mit csinál ez? Add ide. Akkor ne. Akkor szakadjál meg, jó? Bum! Szia! Hihihihihi! Mellé nem kapott el a bácsi! Jézusom. Na jó, most kaják mindenkit hagyott? Ezt a szart. Ne. Ott ilyen nagy mérkőzés lesz. Nem már. Most kajak? Bro, itt volt meg ember. Nem már. Dik az ázsiai Bacon! Hello. Te viccesebben nézel ki, mint az ázsiai. Hoppá! Kitörtem a bokáját! Nem! Jaj, elborult a mikrofonom. Vagyis hát csak majdnem. Nem. Gyere, most visszakapod. Hoppá, nem arra megyek. Jaj! Hát nagyon töröm a bokáját. Hoppá! Gyere rám! De toxik! Ezt most megkapod. Rád fog robbanni, hülye gyerek. Ennyi vagy. Easy vagy. Ki van törve a bokád a francba? Te hallod? Te kinek pattogsz? Gyere ide. Gyere ide, te kis sárga mezes! Meghaltál! Bum! Gyere, bum! Jó, nem. Kitöröm a bokád. Te kis szaros, te. Te, gyere ide, hoppá. Kitöröm a bokád. Fú, de toxik. Mi van? Gyere. Nem mered. Bum! Na mi van? Hú, de megkapta. Bum! Robbanj rá! Gyere rám! Hoppá! Visszaadom. Nem. Jó. Bum. Ennyi! Addig gyerek megállt. Szórakozol, ugye? Ne laggolj! Attól félek. Ne laggolj. Jó, bum. Szuper. Na, valaki még egy challenge? Bárki? Csak te, ne te. Légy szíves. Bárki? Hát... Ez sublimát. De mindegy. Kéne még valamit csinálni. De mit? Itt van egy hely. Gyere. Rediz, Léci. Ez az. Yes. Csávon. Ja, de az kamu Dominus. Szaros kamu. Amúgy jó kidzsugúkoltam. Bum bele. Ja, föláldozt. Ne. Be akarja nyomni a lávát a mocsok. Nem nyomod be. Nem nyomod, meleg vagy. Jó, meleg vagy. Egy kis meleg szendvics vagy. Nem. Hú, de nagy meleg szendvics valaki.
Szia! Nem! Nem! Mellé! Nem csinál! Nem! Szia! Nem! De akkor hogy rohadék! Hú! Gyere ide! Bum! Nem szórakozol! Nem! Szórakozzál otthon! Jó? Ne velem! Anyuval! Anyuval szórakozzál, jó? Ne velem! Ne rázzal szórakozz! Haha, beragadtál, gratulálok! Gratulálok, beragadtál! Mondjuk neki 3-2. Jó lenne összeszedni magam. Mert neki 3-2. Jó lenne összeszedni magam. Hoppá, itt lemegyünk. Hoppá, BUM! BUM! BUM bele! 3-3. Ide a papának. Hoppá. Benyomom a lávát. Hoppá. És meghalt. És meghaltál. Miért jön a láva? Miért jön a láva? És... Ez akkora egy szó! Bocsi! Hihi. Meghaltál. Ne. Belesít a lábam. Nem már. Megint én kapom? Nem már. De szól, nem. Hát ezt meghaltam. Meghaltam. És nem. És... Nem fogok kiabálni. Nem. Na jó, sziasztok! Ez a videó ennyi. Sziasztok!